A Tiszatavi Sporthorgász Kft. Egy különleges tanévnyitóra hívta azoknak az iskoláknak a vezetőit és pedagógusait, akik vállalták, hogy a szeptember 1-én kezdődő új tanévben bekapcsolódnak a Tiszatavi Pecasuli elnevezésű programba. A rendezvényt augusztus 15-én a Hableány Hotel Vigadóban tartották. A vendégeket Hegedűs Gábor, a Tiszatavi Sporthorgász Kft. Ügyvezetője köszöntötte. Elmondta a jelenlévő pedagógusoknak, hogy újszerű, összetett feladat az, amire a Kft. Munkatársai és az iskolák vállalkoztak. Ismertette a képzés szervezésének adatait. Eszerint 26 település, 24 iskolája vállalta, hogy a Kft. Által elkészített tematika alapján 2013. augusztus 15-e és 2014. június 15-e között egy vagy több csoportban megszervezés megtanítja a jelentkező diákokat a legalapvetőbb, a Tiszatóhoz kapcsolódó biológiai, környezetvédelmi és horgászati ismeretekre. Hegedűs Gábor egy rövid ismertetést adott a társaság tevékenységéről. Elmondta, hogy a halászati jogot 2010 óta gyakorolják, részletezte a Kft. Feladatait, a halasítás gyakorlatát, a halőrök tevékenységét, sorolta, hogy a különböző évszakokban milyen veszélyek fenyegetik a halállományt. A Pecasuli előzményéről is szólt. A társaság először vállalkozik ilyen feladatra, a képzést saját költségvetéséből finanszírozza. Hegedűs Gábor azt reméli, ha évről évre sikerül ezeket a tanfolyamokat megszervezni, akkor egyre több gyermek ismerkedik meg a tóval, a horgászati kultúrával. Szabó István, marketing menedzser, elsősorban a képzés tartalmát, időbeosztását ismertette. A szakkör formájában megvalósuló képzések elsősorban negyedik osztályos diákok számára szerveződnek. 40 óra a teljes időkeret, amelyből 20 óra a tantermi, elméleti képzés, a másik 20 óra a gyakorlati ismeret. Az elméleti oktatásban megismerkednek a gyerekek a horgászat módszereivel, eszközeivel, a Tiszató természetrajzával, élővilágával, a halgazdálkodással. Hallanak majd a horgász etikáról, a vízi és szárazföldi közlekedés szabályairól. A szervezők úgy gondolják, hogy a pedagógusok, akik a napi munkában jól ismerik a tanulókat, ők a legalkalmasabbak ezeknek az ismereteknek az átadására. A társaság nem csak a tematikát nyújtja az oktatóknak, hanem ha szükséges, egyéb segítséget is, illetve biztosítja valamennyi gyermek számára a képzéshez szükséges összes horgászfelszerelést, anyagokat és eszközöket. Dr. Harka Ákos, nyugdíjas pedagógus, a társaság tanácsadója úgy gondolta, hogy a ma embere olyan hihetetlen messzire került a természettől, hogy ezen, legalább a gyerekek körében, meg kell próbálni változtatni. Tanár úr azt emelte ki, hogy ne az oktatás legyen az elsődleges, hanem az érdeklődés felkeltése, a fiatalok kíváncsiak legyenek, meg akarják ismerni a természetet. Ajánlotta a jelenlévők figyelmébe a Magyar Haltani Társaság által indított a Hónap Hala elnevezésű rejtvényjátékot. Hegedűs Gábor ügyvezető befejezésül elmondta, hogy záróprogramként egy nagy horgászversenyt szeretnének szervezni a képzésben részt vett gyerekek számára. Az előadások és hozzászólások után az iskolák képviselői aláírták azt az együttműködési megállapodást, amely alapján Pecasuli néven elindulhatnak az iskolai szakkörök a Tiszató mellett lévő 26 településen.